Petőfi Sándor, magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az öt világrész területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl. És rónasága, mintha a föld végét keresné, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi a képem, magas kedvemben sírva fakadok, de arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekbe nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyermek. Van egy ország, ahol az álmomban jártam, Magyarország. Ahol az arcodban láttam a magam arcát. Az ölelésben bőség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őrzöm, Magyarország. Hiszek ez álomban egy életen át. Magyarország, te vagy a szívembe írva, Magyarország. Te vagy a lelkemre bízva, Magyarország. Hát te vezess most engem, és amit meg kell tennem, segíts! Legyen-e holnapban rejlő bizonyosság, én csak az életem bízom rá. Az én kedvenc élményem, amikor 2018-ban esett a hó, és a diaszpora táborba voltunk, és kimentünk hógolyozni. Sokáig ott éltünk, és nagyon szép helyeken voltunk, és emlékszem, amikor tél volt, mindig felmentünk hegyekre, és onnan leszámpóztunk a hóba, és ez nagyon jó munka volt. Én mentem a Demian földőbe, és az asztalra álltam, és ráfeküdtem a vízbe, mert a vízbe volt az asztal. Kedvenc magyar ételem az a dobostorta, az anyukám mindig megcsinálja nekem, szülinapomra vagy hétvégére, és az imádom. Nekem a kedvenc magyar dolgom az a költészet és az irodalom. Néptánc és Túró Rudi. Nekem arról van jó emlékem Magyarországról, hogy a családommal az oktogonon fagyizunk, meg sétálunk, meg csak úgy vagyunk ott, mert ja, onnan csak jó emlékeim vannak. Másszor, amikor szinte az eszem is a anya, a hátam mögé ment, és aztán harapott egyet. A én palacsintámból, és én azt mondtam, hogy hey, anya! És nagyon szép helyeken voltunk Magyarországon, mint a Balaton, meg Várakba voltunk, és a hidak is nagyon szépek. Akkor lent a Balatonon az anyukám kint a kertben tüzön sütött kürtös kalácsot. És isteni ennivalókat készítenek. Mint a palacsinta az egyik kedvencem. Visszamenni a Magyarországba, hogy menjek Budapestbe, amikor így havazni fog. Budapesten másztam anyával. Balatonban 3 évesen fürödtem. Nagyon szeretek Magyarországba, és nagyon hiányzik az a család, meg a hó és a tél, és a szép helyek, ahova mentünk kirándulni mindig. Van egy ország,
ahol az álmomban jártam Magyarország. Ahol az arcodban láttam a magam arcát. Gyere és egyszer végre, amikor új nap ébred, te várj. Gyere és bújj hozzám újra, Magyarország. Én 1000 év óta várlak már. Gyere és egyszer végre, amikor új nap ébred, te várj. Gyere és bújj hozzám újra, Magyarország. Én 1000 év óta várlak már. Magyarország, idegen földön, ha járok, Magyarország. Velem az út is megfordul, az a hozzád. Velem az ősök kérnek, engedd, hogy benned éljek tovább. Ahogyan ők élnek bennem, Magyarország. Milliók áldása szálljon rád. Velem az ősök kérnek, engedd, hogy benned éljek tovább. Ahogyan ők élnek bennem, Magyarország, milliók áldása szálljon rám. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, én csak az életem bízom rád. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, milliók áldása szálljon rád. Szeretnék visszamenni Magyarországra, mert nagyon hiányzik.